Sziasztok! Képzeljétek el, hogy eljött a soha napja, mert hogy én azt mondtam nektek nem is olyan régen, hogy soha nem fogok kamerában látszódni. Na hát ezt most akkor ünneplem ezt a mai napot, ezt a soha napját. Hát meglátjuk majd, hogy mennyire lesz nekem ez komfortos egyáltalán, és hogyha bejön, vagy úgy gondolom, akkor lehet, hogy lesz még ilyen. Na de amiért én a mai napon kamerát ragadtam, az nem más, mint Grabovoi. És az ő egyik 2003. november 4-én leadott szemináriumának az anyaga, mégpedig ennek az a cím, hogy Tanítása a Földről. Én ezt nagyon fontosnak érzem, mert én azt gondolom, hogy nagyon keveset foglalkoznak az emberek a saját magukkal és a Földdel, az egyisten fizikai testével, és ennek a háromnak az együttes vonzatával, ugyanis kölcsönhatásban áll mind a három egymással. Meg is fogjátok tudni, hogy miért, hogyha esetleg valaki ezt be így mélyebben nem gondolt bele. Pedig érdemes. Na most, hogy a tanítás a Földről. Na most fontos lenne kiemelni, hogy a Föld kizárólag arra rendeltetett, hogy biztosítsa az emberi élethez szükséges feltételeket, így van? Na most a Föld valamennyi megnyilvánulása a külső, vagyis a külvilággal kölcsönhatásban lévő struktúrákban, és az isteni fejlődés struktúrájában mindenek előtt arra irányul, hogy lehetővé tegye az ember létezését itt a Földön. A struktúra szót Grabovoi nagyon szereti, és ennek sokkal mélyebb értelme van, majd erre is ki fogok egy picit térni. Tehát ezért érdemes lenne megfontolni többek között azt, hogy a Föld életben maradásának potenciálja mekkora egy globális katasztrófa bekövetkezése esetén. Tehát célszerű lenne a Földet és az emberi tudatot összekötő rejtett szálakon keresztül választ keresni arra, hogy milyen folyamatok mennek végbe a Föld területén, pontosabban a Föld felszínén, és milyen valószínűséggel fordulhat elő például egy bakteriális fertőzés okozta pusztítás. Hiszen azért napjainkban kétséget kizáró ténynek számít az, ugye, hogy a biológiai, vagyis a bakteriális fegyvereket képes előidézni, ugye az ember az élővilág apró részecskékre történő bomlását illetőleg. Noha azért ezek a részletek még nem teljesen ismertek ugye a mi számunkra. Na de amikor a Föld struktúrájáról beszélünk, elsősorban szemügyre kell vennünk az emberi gondolkodás fejlődését, és a mélyebb megértés irányában a Földet, mint a teremtő struktúrájának egyik nagyon lényeges elemét illetőleg. Hiszen ugye a Föld is a teremtőnek egy része, illetve a teremtő része, az Isten fejlődésének struktúrája az örökkévaló élet terén. És ha ez valóban így van, akkor rendelkezni kell az örökkévaló fejlődést biztosító funkciókkal is. Na most ebből a megközelítésből rálátást kaphatunk Grabovoi által a Föld örökkévalóságnak szintjére, mint struktúrákra, amely az emberrel együtt megy végben. Na most, ha erre a szintre úgy tekintünk, mint a Föld fejlődésének struktúrájára, amely az emberi lét fenntartására irányul, akkor lehetővé válik, hogy a Földről szóló tanítása
és minden arra a megértésre alapul, hogy a Föld legfőképpen örökkévaló élet biztosításának céljából lett létrehozva az Egyisten által. És ennek a megértése gyakorlatilag lehetővé teszi mindenki számára azt a tudást, hogy ezt azonnal el tudja sajátítani. Célravezető lenne még azon is elgondolkodni, hogy sokszor a szavak is örökkévaló, végtelen irányító erővel bírnak. Na most ezt nem szeretném ebből a szemináriumból teljes egészében kivesézni, de gyakorlatilag, ha oroszul leírjátok a Földet, akkor ennek a szónak a végén egy fordított R betűt láttok. De ugye oroszul írd le magad elé egy papírlapra azt a szót, hogy Föld. Az utolsó betűje, ez ahogy így fordítom, egy fordított R betű, ez magyarul azt jelenti, hogy én. Ez egy személyes névmással megegyező utolsó betű rávezet bennünket arra, hogy a tudat határain belül én, mint személyiség, hol helyezkedem el. A Föld, tehát oroszul leírva, nem tudom sajnos kimondani, már annyira régen tanultam oroszt, hogy elfelejtettem, és hát nem készültem fel ebből, sorry. Úgyhogy, ha valakit érdekel, akkor nézze meg a neten. Tehát a Föld szó konkretizálja az ember fejlődésének kijelölt helyét. Ugye? Hát ez érdekes. Tehát ennek segítségével észleljük, hogy a Föld és az ember egy elválaszthatatlan egységet képez. Tehát az embernek úgy kell a Földre tekinteni, a gyerekek, mint a saját növekedésére és fejlődésére. És ha úgy tekintesz rá, mint a saját növekedésre, fejlődésednek szintjére, illetve struktúrájára, akkor fogsz eljutni az igaz valósághoz. Hogy mit is jelent, hogy Isten mit is szeretett volna igazándiból avval, hogy a Földet az embernek adta ajándékba. A Földről szóló tanításában Grabovoi megpróbál rávilágítani arra, hogy milyen szerepet játszik az ember és a lélek szellemi kapcsolata a Föld észlelésében. Na most az ember szellemi szinten észleli, hogy milyen fejlődésen megy keresztül a lelke a Föld struktúrájában. Hát, ha így jobban belegondolunk, ugye? Tehát nem csak így átsiklunk dolgok felett. Tehát a Föld a kollektív tudat észlelésének terében nem más, mint a lélek megismerésére kiterjesztett emberi szellem. És ha tovább megyünk ezen az okfejtésen, akkor látni fogjuk, hogy nagyon fontos szerepe van annak is, hogy milyen a lélek állapota a Föld érzékelésénél, és az egészség helyreállításánál. Mert a Föld érzékelésénél az egészség helyreállítása, feltámasztásra vagy feltámadásra irányuló növekedést idéz elő. Tehát ennek a során ezt idézi elő, hiszen az ember a Földet is úgy észleli, mint ahogy lelkének szellemi állapotát. És Grabovoi szeretné kiemelni, hogy a léleknek lehetnek bizonyos szellemi állapotai, és ez a szellemi állapot szintje az ember esetében ugyanúgy, mint az egyetlen Isten fizikai testének esetében is, az emberi szellemet testesíti meg, amelyre úgy tekinthetünk, mint a teremtő lelkére, vagyis az egyetlen Isten vetületére itt a Földön. És ha többször megismételjük ezeket a szavakat, vagy leírjuk papírra és elolvasgassuk ezeket a kifejezéseket,
akkor egy idő után mindenki számára láthatóvá válik a lélek szellemi állapota, vagyis tulajdonképpen az emberi lélek és a Föld alakulása közti kapcsolat. Amikor a megismerés folyamatában elérjük azt a fokot, hogy rájövünk, hogy az ember lelke egész pontosan tudja, hogy a Földnek milyen paraméterei vannak, akkor jutunk el igazából oda, ahol most már lennünk kellene. Tehát a lélek ismeri a világegyetem minden rezzelését. Tehát ugye sokszor beszéltem én is arról, hogy Isten a sejtünkben minden tudást belekódolt, és ezeket illene most már azért kibontakoztatni, mert ugye a végjátéknak is tehát ennek a játéknak is a végén vagyunk, tehát végjáték van, és bizony a felemelkedéshez is nagyon fontosak. És egyébként is, hogy megismerjük Isten valódi tervét. Tehát ugye a lélek ismeri a világegyetem minden rezzenését, ami azt jelenti, hogy a Földről való tudást is tulajdonképpen sejtszinten hordozzuk magunkba, ugye? Ezt mondtam az előbb. Tehát úgy érzékeljük a Földet, mint valami teljesen közeli, vagy pontosabban a hozzánk egyik legközelebb álló struktúrát az örökkévaló fejlődésben, ugye? Itt folyamatosan struktúrákról, Földről, fejlődésről és sejtszintről beszélgetünk, és az egyisten fizikai testéről, mert ugye ezek mind egymással kölcsönhatásban vannak. Egy másik vetületben is vizsgálja Grabovoi ezt a kérdést, amikor feltehetjük, hogy létezik-e valahol a kozmikus térben egy fejlődésben lévő objektum, ugye? Melynek a végső célkitűzése az örökkévaló élet. Na vajon létezik-e ilyen szerintetek? Hát persze, hogy létezik, még pedig ez a Föld nevű bolygó. És ezzel az objektummal mi magunk is egészen szoros kölcsönhatásban vagyunk. Tehát próbáljunk meg logikus válaszokat keresni, hogy hogyan is érvényesül valójában ez a kölcsönhatás. Hát gondoljunk bele, hogy a Föld egy végtelen térben mozog. Felettébb veszélyes környezetben, így van? Mert mert ezt a létet valahol mindig, minden pillanatban fenyegeti valami, például mondjuk egy üstökös becsapódása, ugye? Vagy valami más ismeretlen folyamat is fenyegetheti végítélettel. Na most ebből kifolyólag arra következtetünk, hogy az életben maradáshoz kölcsönhatásban kell lennünk. Az emberrel épp úgy, ahogy a fejlődéssel és az örökké valóságra való tekintettel egyben. Tehát ezt most egy kicsit furán fogalmaztam meg, tehát hogy arra következtethetünk, hogy az életben maradáshoz kölcsönhatásba kell lennie például az emberrel. Tehát kölcsönhatásba kell legyünk az emberrel, saját magunkkal, aki ugyanúgy a fejlődése és az örök életre van rendeltetve. Na, majd csak kinyögtem, hogy mit akarok mondani. Tehát, de fordítva is feltehetjük ezt a kérdést egyébként, hogy vajon a Föld megengedi-e a nukleáris vagy más ember okozta ökológiai katasztrófák bekövetkezését. Mit gondoltok erről? Tehát a Föld, mint élő szervezet, amely azzal a feladattal van felruházva, hogy létet, fejlődést biztosítson az emberek számára, mégis ad némi szabad mozgásteret az embereknek,
és bölcsen megengedi azt, hogy bizonyos tetteket vigyen véghez a Föld felszínén, avagy a Föld felszíne alatti mélyebb rétegekben. Így van? Tehát feltételezhető, hogy a Föld, és ebből adódik az, hogy feltételezhető, hogy a Föld növekedési folyamaton megy keresztül. És az ehhez vezető legegyszerűbb út a feltámadott emberek számának növekedése, amely maga után vonja a Föld méreteinek növekedését is. Így van? Erről már többször beszéltünk. Tehát minél több ember feltámad, annál több terület fog létrejönni. Egyébként is vannak olyan terek, ahol ők élnek, de az emberi tudat határozza meg tulajdonképpen mindig, mindenkor, mindennek a lényegét. Tehát, hogyha te szeretnéd, hogy növekedjen a Föld, mert sejtes szerkezetű, tehát tud, akkor fog is. És minél több ember gondol erre, annál hamarabb fog ez megvalósulni, tehát kivetülni és materializálódni, hogy így mondjam. Tehát a Föld egyik potenciális fejlődési útja, ugye, az eltávozottaknak a feltámasztása. De van egy másik lehetőség is, ami egyébként több fantasztikus tudományos regénybe, filmekbe, és ilyenekben is esetleg mondjuk már láthattál már, mondjuk egy olyan fegyver vagy technológia kifejlesztése, amely robbanással tudná megakadályozni például egy meteornak a becsapódását. Így van? Tehát ezt látok már mondjuk Bruce Willis filmjében is. De a Föld nem a rombolás irányába fejlődik. Hiszen mint isteni struktúra kizárólag a teremtő fejlődésnek adhat teret. Értitek? Ez nagyon fontos. A destruktív, vagyis romboló, káros jellegű fejlődési rendszerek, mint például az atomrakéta kifejlesztése. Hát nem tudom, hogy ebbe a kamerába hogy kell nézni, mert most nézem magam már egy ideje, és folyton arra áll a fejem. Arra kellene nézzek? Hát én ezt nem tudom, na mindegy. Bocsi, nézzétek el nekem. Tehát a Föld nem a rombolás irányában fejlődik, hiszen minden ugye, amit mondtam, hogy az isteni struktúra kizárólagos teremtő fejlődésének adott teret, de hát ugye ez a romboló jellegű fejlődési rendszer, mint például az atomrakéta kifejlesztése, inkább a szabad akarattal rendelkező emberi elmére jellemző. Na most az ember természetesen fejleszthet új technológiákat, mert kell, és nem ragadhatunk meg a kőkorba, ugye, de, és kell, hogy irányuljon az emberi fejlődésre, de ezek a globális pusztításra irányuló rendszerek a Föld megsemmisítésének szempontjából hatástalanok maradnak egyébként, azt mondja Grabovoi. Éppen ezért emlegeti olyan gyakran a struktúra vagy a strukturális rendszerek szót vagy kifejezést, amelyek az emberi szellem és a Föld vagy más emberi lélek vagy a Föld vonzásában, annak tekintetében. Tehát lényegében létezik egy alapvető kapcsolatrendszer, amely egyértelműen arra utal, hogy a Föld, az ember, a Föld és az ember egy elválaszthatatlan egységet képez az örökké valóság fejlődése terén. A Földön kívül valahol az örökké valóság rendszerében és az örökké való fejlődés terén létezik egy ősforrás, amely információval táplálja az emberiséget, a civilizációt és a Földet. Tehát a fent említett rendszer a következőképpen modellezhető le, hogy tegyük fel, hogy létezik az örökké valóság eleme. Így van?
Például egy nagy szféra, Grabovoi nagyon szeret szférákban beszélni, formákban, mert neki ez sokkal egyszerűbb. Tehát létezik egy szféra, melynek a központi része nem, mint minden más, összetevője is örökkévaló. Na most, ha feltesszük azt a kérdést, hogy az örökkévalóságban hol van az az alapszint, vagyis az a kiindulási pont, amely az örökkévalóság külső struktúrájához vezet, akkor arra a következtetésre fogunk jutni, hogy az ember vonatkozásában ez a pont nem más, mint maga a földbolygó. Ha ezt a kérdést általános szellemi alapokra helyezzük, akkor Istenhez, az egyetlen Isten fizikai testéhez jutunk el, amely ugyanúgy kölcsönhatásban áll a Földdel, és gyakorlatilag ugyanazon a szellemi szinten mozog, mint az ember. Hiszen a fizikai testet öltött Isten, emberként jár kell itt a Földön. És ez a dolog mutatja meg nekünk azt, hogy a szellemi szinten semmi sem választhatja el Istent az embertől. Hát jó gondolkodást kívánok nektek, egyelőre ennyit szeretnék, mert ez egy nagyon hosszú szeminárium. Gondolkodjatok el ezen a magas röptű beszámolómon. Mindenkinek szép napot, sziasztok!